Mi vagyok, ez a Barbara Bacsa csatorna. Ma pedig egy novemberi kedvencek videót hoztam nektek, fogadjátok szeretettel. Vágjunk is bele. Az első, amit mutatnék nektek, az elejéről, az egy Perté kávé. Hát nyilván ez azokat érdekelhet, akik szeretnek kávézni. Én tudjátok, nagyon szeretek kávézni. És ezt a média márkba találtam, 1000 forintba kerül a 10 darab kapszula, és a Nespresso géppel kompatibilis. Szóval akinek Nespresso gépe van és szereti a nagyon finom kávét, annak nagyon tudom ajánlani a Perté kávét. Szerintem szuper jó választás. Mindjárt megmutatom nektek, milyen kis kapszulák vannak benne. Igen, ezt mondta egy új doboz, de mindjárt. Figyeljétek. Ilyen helyes kis kapszulák vannak benne. Egyesével ilyen aromazáró tasakba. És mindig akkor kell ugye kinyitni, amikor szeretnéd meginni. Nagyon finom, friss kávét lehet belőle készíteni. Nézzük is tovább, mik vannak még. A vadisok, tudjátok, meg kedvencem. A nyáron kihozott testjoghurtjai közül a mangós és az epres a nagy őszi kedvencem, vagy hát amit most így novemberben nagyon szeretek, itt a mangós. Az epres az sajnos nincs most a közelemben, de mind a kettőt imádom. Nagyon-nagyon szeretem. Én nem szeretem a túl ragacsos egy testápoló, ezért nem is nagyon testápolózok, viszont ezeket nagyon-nagyon szeretem, mert tényleg nagyon hamar beszívódik. Azt mondják a reklám alapján is, hogy 15 másodperc a beszívódási ideje, és tényleg szuper jók. És hát hidratál, és nagyon hidratálnak, és nagyon finom az illatuk is, úgyhogy próbáljátok ki, ha van kedvetek, és nem szeretitek a túl zsíros testápolókat. Hoztam még egy két kézkrémet. Az egyik szintén Body Shop-os, a Vanilla Pumpkin, szintén egy ilyen őszi kiadású, a vaníliás tökös illatú, nagyon inkább vaníliás illatú, de nagyon szépen néz ki ez a lény, az a kis őszies mintás tök. Nagyon finom illata van, ez kimondottan így a télbe köszöntén, hát nem várva, de a kezem bőrét ápolva, nagyon-nagyon praktikus. Valamint a Occitánnak is van egy kézkréme, hát ennek ilyen kimondhatatlan neve van, ez a Joyous Fetes, tehát ez egy ilyen karácsonyi kiadású kézkrém, ennek virágos, szerintem inkább rózsa illata van, nem tudom, mi több, nem karácsonyi, de nagyon jó ez is, és táplálja a bőrt, hidratálja. Szerintem van benne seavaj is, de ennek mondjuk utána kell néznem, nehogy, igen, seavajas, tehát ez jó tápláló, ezt majd a hidegebb télen fogom főleg használni, de már most is szoktam néha, ami nagyon fúj a szél. Van még egy parfüm is, ez is szintén ez a Vanilla Pumpkin, amit a Body Shop készített, nagyon-nagyon szeretem, ezt csak azért raktam föl, hogy még úgy lássátok, hogy ő az, mert amúgy ugye nem túl jelzetes a flakon. Nagyon finom illata van, próbáljátok ki, ha még elérhető, nem vagyok benne biztos, hogy lehet kapni, de szerintem a kézkrém az még van a boltokban. Van még két körömlak, amit nagyon szeretek mostanában. Az egyik a Pupának egy gél lakja, vagy hát nem gél lak, mert ugye nem kell hozzá UV lámpa, de ez a Pupa Lasting Color Gel, és a 076-os árnyalat, ez egy ilyen kék színű, most pont ez van a körmömben is, ezt én nagyon szerettem, szerintem tök jó feldobja az outfiteket. Illetve az Yves Rocher-nek van egy ilyen eukaliptusz árnyalatú zöld körömlakja, ez a 72-es számú, de olyan sok zöld nincs úgyse az Yves Rocher-ba, ha bementek és megnézitek, szerintem ez is tök szuper. Nézzétek meg, és hogyha tetszik, akkor próbáljátok ki őket. Valamint van még két dolog, az egyik az egy óra, a párfoából származik, tehát doboza. Itt külön van most már itt a doboz, csak gondoltam megmutatom a dobozt is, mert a doboza, jó, így ennyire nem érdekes. És maga az óra egy nagyon szép élénk pink szíjjal megáldott óra, nagyon hosszú szíja van, de elmondom, hogy ennek mi az oka, már hogy a tervezők szerint mi az oka. És nekem az is tetszett, hogy nagyon halvány rózsaszín maga a számla. És van rajta egy pici kolibri, nem tudom ez mennyire látszódik, de van rajta. Nekem nagyon megtetszett ez az óra. És mindjárt fölveszem, és akkor utána meg tudom mutatni nektek, hogy elvileg mit célt szolgál az, hogy kétszer olyan hosszú a szíja. Szóval úgy lehet megoldani, hogy az óra és egy karkötő így egyben lesz. Nem tudom mennyire fogjátok látni, itt az óra, és mellette ugye a szíját, ahogy körbe tekertem, ugyanannan így jön egy karkötő. Én ezt nem ragaszkodtam volna, de mert ez az egy volt ilyen szép élénk rózsaszínben, ezért ugye nem volt túl sok választási lehetőség, ezért ezt meg is vettem. Illetve utoljára maradt még a leges, nagyon mindegyik meg kedvenc, de
imádom. Az eBay-ről lett rendelve, sokáig nézegettem, egész nyáron vadásztam, hogy hol találnék valami szuper jó kis pici hátizsákot, és ez a ilyen kicsit koszos rózsaszínű nyerte a tetszésemet. Nem túl nagy, de elég sok minden belefér. Van egy ilyen külön füle, ugye, mint a táskaként akarnám hordani, van ez a pici füle, és van a hátizsákos formája. Van oldalt két ilyen kis zseb, oda ilyen pici üdítő belefér. Itt belül van egy ilyen cipzáros rész, és egy kisebb zseb belül. Lényegében ennyi, de nagyon praktikus, nagyon imádom, amióta megérkezett, csak ezt használom szinte. Persze csak a kevés tudok kell magammal vinni, szóval nagyon-nagyon szuper. Ez a nagy kedvencem még. És hiába ősz, szerintem azért ez a koszos rózsaszín teljesen rendben van, erre kicsit feldobja a napokat. Remélem, hogy tetszett a videó. Ha szeretnétek még ilyeneket, amiben a kedvenceimet mutatom be, akkor nyomjatok egy lájkot, írjátok meg, hogy nektek mik az e-havi kedvenceitek, mi az, amit szerintetek érdemes még megvenni, én is utána nézek, és akkor kipróbálom őket. Legyen szép napotok, és hamarosan találkozunk egy következő videóban. Addig is, sziasztok!